Tehát akkor nézzük a rajtot. Amikor a pályán vagyok, akkor úgy tényleg csak én vagyok, meg az autó. Pályán főként igazán kikapcsolok, ott csak a versenyre koncentrálok. Eleinte nagyon izgulok, még a rajtba, de utána teljesen más és könnyebb, amikor már bent ülök és megyek. Török Benedek vagyok, 14 éves, amatőr szinten autocrosszozok, és igazából 7,5 évesen kezdtem, szóval ez lesz a 7. év. Paronai Leventének hívnak, 14 éves vagyok, és ez a 3. év, hogy űzöm ezt a sportágat. Hogyan kerültél először kapcsolatba így az autóversenyzéssel? Anyukám már gyermekkora óta jár autóversenyekre, és engem 2 éves koromban vittek ki, és én ott az első alkalommal eldöntöttem, hogy én szeretnék versenyezni. Édesapám szerelt hosszú éveken keresztül, és jártunk versenyezni, és aztán Beni, hogy fiú volt, és borzasztóan érdekelték az autók, kivittem egy ilyen versenyre, és hát persze teljesen magába szippantotta, onnantól kezdve egyre sűrűbben kezdtünk el járni, és aztán jött egy lehetőség, amit megragadtunk. Hogyan kerültél kapcsolatba ezzel a sportággal? Van egy nagyon jó ismerősünk, aki már nagyon sok ideje űzi ezt a sportágat, és kedvet kaptam. A verdákat, a Forma 1-et szereted? Igen, nagyon. Ebből jött, hogy 95-ös rajtszám. Kollégáink között már voltak fiatalok, akik foglalkoztak ezzel az autósporttal. Őket mi ugye hosszú távon támogattuk, szponzoráltuk is, és nagyon sok versenyen voltunk kint nézőként is, ahol a Levente is ott volt velünk, tehát több hétvégét együtt töltöttünk velük, és igazából itt már a Leventét teljes mértékben megfertőzték ezek a rendezvények, aztán szépen lassan, ahogy növekedett, nekem mindig mondogatta, hogy szeretné. 8 éves korom óta szeretném, de nyilván ugye még szüleim nem egyeztek bele már, hogy még nagyon fiatal voltam. Megmondom őszintén, hogy 11 éves kora előtt nem tartottam annyira éretnek, hogy egyedül merjem ültetni a volán mögé. Maga ez a versenysorozat, ez az autocross, illetve Roncs Derby csak felnőttek csinálták. És már ugye azok a felnőttek, akik elkezdték annó, azok kiöregedtek, és rájöttek a rendezők, köztük mi is, ugye utánpótlást csak úgy lehet szerezni, ha a fiatalabb junior korosztályt is ugye bevonjuk a versenyzésbe. Úgy emlékszem, hogy kim voltam a fotelbe, és tévét néztem, és anyukámék mondták, hogy veszünk egy kocsit, és aznap szerintem el is mentünk érte. Utána kimentünk a dűlőkre, elkezdtek tanítani, hogy kell elindulni, megállni, váltani. Legelsőbb még zelembe ültünk, mikor kimentünk, nem? Itt a ülési erdőkbe. A pólóval? A pólóval nem? De ült egy kicsit az ölembe, mert még akkor nem voltak megcsinálva, mert tényleg hazajött az autó, akkor 1 hét múlva gyerünk kipróbálni, és ugye nem érte még el a pedálokat, csinálni kellett neki pedál hosszabbítókat, ugye mindent tökéletesen legyártottunk. A ti részletekről hogy történt ez a döntési folyamat? Hát ezt nem tudtuk egyébként. Jött egy lehetőség, nagyon jó áron kínálták a pólót, és a drága férjem fölhívott, vagy átküldte Messengeren, már nem tudom, hogy mit szólnék hozzá. Én egy picit úgy megijedtem, sokkot kaptam, hogy úristen kinek, azt hittem, hogy neki szeretnénk, aztán mondta, hogy nem, hogy Beninek. Akkor abban az időben Beni volt a legfiatalabb. Ismerősöket hívtunk föl, hogy a szabályzat szerint mehet-e, vagy milyen feltételnek kell megfelelni. És akkor még 1-2 napot így évődtünk rajta, és aztán rábólintottunk.
Tehát ott még nem tudtuk, hogy fogja-e tudni. Tud-e vele majd menni. Ki tanított meg vezetni, és mennyi időbe telt tulajdonképpen? Hát igazából a nevelő apukám, őt keresztnek fogom szólítani a továbbiakban. Van nekem egy keresztlányom, rengeteget hordtam őt is. Nagyon pici volt még akkor, és mindig keresett, hogy kereszt, merre vagy, kereszt, hol vagy. Ugye én bócorogtam a depóba, és valahogy rajtam maradt ez a kereszt, és mindenki kereszt apunak hív. Egyre többen, de most már ugye keresztanyu is keresztanyu, így rajtam ragadt. Igazából kereszt tanított meg vezetni, és szerintem egy ilyen fél év volt, amire megtanultam elindulni, de hát még a mai napig tanulok, meg mondja, hogy hogy kéne csinálni. Szerintem mondhatom, hogy én tanítottam meg vezetni, mert én ütem bent mellette hány évig? 3. 3 évig. És ez kívülről meg úgy nézett ki egyébként, így a versenyeken, hogy amikor mentek a versenypályán, ahogy zúgnak az autók, és kint nézőként hallottad, hogy mondja neki az instrukciót, mert ilyen átbeszélőjük nem volt, és hallottad, hogy gáz! Már ilyen 7 éves koromban is volt, hogy itt a földúton apának az ölébe ültem és kormányoztam. És igazából lehet, hogy ez is közrejátszott ebből, hogy nagyon megtetszett. Váltani nem nagyon tudtam, arra is apa tanított meg itt kint a pusztába. Hát mindenre ő tanított meg. Reggelente is valahogy én állok ki az autókkal, mielőtt elindulunk, szóval ez még hasznos is volt valamennyire. Ki tanította meg Leventét vezetni egyébként? Hát én, igazából. Amikor elkezdett versenyezni, akkor is az első szezonban folyamatosan én ott ültem mellette a jobb oldalba, és akkor... Akkor még lehetett egyébként, ezen most változtattak sajnos, és ez egyébként szerintem nem jó irányba, mert most a gyerekek mellé már nem lehet beülni. Hát az, hogy biztonsággal el tud vezetni egy autót egy versenypályán, szerintem az is igazából az a 22 volt a vízválasztó, ugye akkor volt 11 éves. Onnantól azért láttam rajta, hogy magabiztos, fel tudja mérni jól a helyzeteket. Ez a gyakorlás annyi, hogy megtanított váltani, de ugye versenykörülmények között, mikor vagytok 8-10, tehát vigyázni kell egymásra. De arra nem lehet felkészíteni. Arra nem. Arra nem tudod felkészíteni egymagad. Honnan lehet azt tudni nektek, mint versenyszervezők, hogy ők készen állnak egy versenyre, vagy hogy biztonsággal el tudnak vezetni egy autót? Már most ugye idéntől kér a MNAS orvosi vizsgálatot, tehát sportorvosi vizsgálatra kell elküldeni magát a versenyzőt, fiatalt. Majd ugye itt mit leteszteljük őket, hogy felmennek a pályára, mennek pár kört. És ugye látjuk rajtuk, hogy igen, tényleg lehet mondani, hogy tökös gyerek és alkalmas versenyzésre. Te most milyen autót vezetsz? Egy 2002-es Seat Cordobát, 1.8-16 szelep. Újraépítettük, de azt nem amiatt, hogy borulás volt, vagy ilyenek, hanem már úgy döntöttük, hogy az a kaszni. Igazából nyilván itt a lyuk, a gödrök, a futóművet ugye rongálják folyamatosan, és egy idő után már annyira elmegy a futómű az autó alatt, hogy nem lehet már állítani olyan szinten, hogy ez még normális keretek között legyen. Melyikek azok az átalakítások egy autón, amit egy autocross versenyzőnek meg kell csinálnia? Legalább egy jól megbízható bukócsövet belülről be kell ugye heggeszteni az autóba, ami borulásbiztossá teszi magát ugye a pilótafülkét vagy a vezetőfülkét. Az egész kaszninak egy merevítés. Ha például van egy borulás, akkor a kaszni benyomódhat, de az ember, aki benne ül, az nem tud sérülni. A versenyülés ugye, ami nagyon fontos, hogy biztonságos és kagylóülés legyen, tehát egy gyári ülést az autóban már most el se képzelhető, hogy avval valaki felmegy a pályára és autókázik, vagy versenyzik. Elektronikából el kell választva legyen a vezetékek, szóval nem szabad, hogy egymáshoz érjenek, legyen szigetelve.
ugyanez a vízcsőnél, hogy az ne tudjon eldurrani, meg ha el is durran, akkor ne menjen a vezetőre, mert ugye ez leforrázza. Illetve az ilyen apróságok, hogy a tank az ugye vagy gyári, vagy ilyen összeszerelt, belehegesztett külső tank, akár a vízrendszer, ugye a hűtésrendszer, sok autónál ugye hátra van víve. Egy ilyen autó az nagyon fontos, hogy személyre szabható legyen, szóval hogy minél jobban a vezetőnek az igényei szerint legyen kialakítva. Itt a teljes eleje az így le lett vágva és meg lett erősítve. A motor, amint mondtam, az teljesen gyári. Meg lettek erősítve a sárvédők, hogy ne tudják olyan könnyen bejutni. Szintén a küszöb is. A belsőben egy sportülés van, sportkormány, műszerfa, ott középen vannak a kapcsolók bent, amik még nincsenek bent. Ez itt szintén azért van, hogy ne tudják az embernek a lábát meg a kezeit megütni. Aztán itt hátrajöve, itt van bent hátul a hűtő, az akkumulátor és a tank. A tank egy hidrogéntartályból lett, a hűtő ez a saját hűtője. Az akkumulátor azért lett hátratéve, hogyha kijön belőle a sav, ne a motortérbe folyjon. Szabálymódosítások lettek, idáig Benedek a IFI kategóriában ment. Ugye a Benedek az autója az 1.8-as 1800 köbcentis, és az IFI kategóriát lehozták 1600 köbcentire, tehát ő ott már nem is tudott volna indulni, csak úgy, hogyha motort cserélünk. Csak ugye mindenre ebből vagyunk bekészülve, tehát és innen jött az ötlet. Én már annyira nem éreztem úgy az IFI között, hogy most nekem annyira nagy kihívás lenne. Vannak benne kihívások, mert mindig akadnak kihívások, de például egy nagy kategóriában, ahol például az utolsó dömsödön voltunk szerintem több mint 15-en, de most ha például egy IFI kategóriában vagy a 4-ből első, az szerintem annyira nem nagy szónak számít, mint hogy egy nagy kategóriában 5. a 15-ből. Ugye itt most fölment a felnőttek közé, itt azért kicsivel komolyabb autók vannak, komolyabb versenyzők, nagyobb múlttal, és akkor innen jött. És utánajárás, kérdezgetés az Alföld kupás rendezőséggel, a Pintér kupás rendezőséggel, hogy mi kell ahhoz, hogy Benedek tudjon menni, de hála az Istennek annyit mondtak, hogy mivel van ennyi év rutinja, így engedélyezik, hogy ő a felnőttek között induljon. Vannak, akik már hamarabb is elkezdik, például most vannak, akik 5 évesek, nem nagy autóban mennek, hanem terepgokárttal. Én is terepgokártozni akartam, de egy kasznis kocsit kaptam elsőre. Miért kasznis kocsit kaptál? Hát ezt nem tudom. Nem voltak annyian a gyerekek még a gokártba, mint most. Esetleg. Igen, 3-an, 4-en, és nem az jött nekem se, és neked se, hogy gokárt legyen. Az később jött ugye a gokártos lehetőségünk a minikroszkárttal. Bocs, lesz jó, jede! Hát, Benni, már nem kell, hogy beüljön, mert már... Már nem férek bele. Így jó? Ez a terepgokárt, amiről beszéltünk. 2 éve mentem vele bajnokságot, amit meg is nyertem. Ez egy 250 köbcentis automata motor van benne. 5-6 évtől ilyen 12 éves korig szoktak vele menni. Én úgy kezdtem el terepgokártozni, hogy Véres Levi épített egy ilyen terepgokártot, amikor mondta, hogy igazából nincsen tesztpilótája. Hello! Ez egy nagyon kis kategóriás autó. És a legújabb fejlesztésünk. Ő igazából, hát bátran mondhatom, hogy már családtag, tehát igen. A gyerekeiknek mi vagyunk az egyiknek a keresztszülei, hivatalosan is, és igazából mint családtagok vagyunk már velük. Ő biztosította a terepgokartot is, a kicsit, tehát ő csinálta, neki kellett egy kis pilóta, hála jó Istennek jó sikerült, és akkor innen indult a Lamour. Őtőlük vettük a legelső autót is, a Volkswagen Pólót, ő neki a lánya ment vele, a Béres Dorina. Hány éves vagy? 14? Aha. Dugd ki a fejem. Majd. Még mindig belefér. Beleférek, de bukóval már nem férnék bele.
Így nyújts ki a fejedet. Ez ugye hátsó kerék meghajtású, és az enyém például első kerékhajtású. Ugye ezzel lehet keresztbe menni, kilincsel előre, az nagyon tetszett. Még ha beleférnék, akkor ma is mennék vele. El tudnád mesélni, hogy milyen autóval jöttél ma ide a próbanapra? Ez egy Honda Civic 5. generációs, 1.6, 130 lóerős. És miért tettek ki ma a próbanapra? Hát kapott azóta újabb gumikat, amik sokkal jobbak, meg nagyon szeretek vezetni, és nagyon rég vezettem már. Utoljára szerintem egy ilyen pár hete, de már most is hiányzott nagyon. Milyen a hangulata a mai próbanapnak eddig? Hát eddig nem túl jó. Úgy kezdődött, hogy elakadtunk és be kellett tolni az autót. Szóval eddig nem túl jó, de úgy látszik az autó rajtra kész. És az első olyan verseny, amire versenyzőként vettél részt, azt el tudod mesélni? Hát mikor beálltunk a rajtrásba, nagyon féltem, de igazából így az első pár kör után már így élveztem. Egy Suzuki Swift-tel kezdtem el versenyezni, ezt már úgy vettük, hogy készen volt, szóval, hogy így nagyon nem is kellett vele mit csinálni. Szóval rajtra kész volt, aztán előneveztünk, és csak elindultunk szombat reggel. És az első verseny, ahol versenyzőként részt vett, azt hogy éltétek meg? Azt nehezen. Féltettük. Hát én nagyon ideges voltam végig. Tehát igazából általában föl szoktam venni, a mai napig fölveszem legalábbis az indulásokat, mikor indul, de én olyan ideges vagyok, hogy remeg a kezembe a telefon, meg így minden, úgyhogy hát nagyon nehéz volt. Még most ennyi időtávlatában is azt mondom, hogy még mindig nem tudok úgy kiállni a pálya szélére, hogy ne legyen bennem egy idegesség. A legelső versenyeden, amikor részt vettél, az milyen érzés volt, milyen volt, amikor a pályán voltál? Nagyon izgultam, most már nem izgulok, most már ez eltűnt belőlem. Szóval most már úgy állok hozzá, hogy nyugodt vagyok, és inkább átgondolom, de az elején még nem tudtam, hogy mi lesz a pályán, és még ott is volt olyan, hogy izgultam bent. Hát ugye az első versenyen még szerintem nagyon el voltam veszve a pályán, nyilván Kereszt mondta, hogy mit csináljak. Ez milyen volt szülőként megélni ezt az első versenytől autóversenyzőként? Hát pár évet öregettem, meg azóta is minden versenyén pár évet azért öregszem. Én meg legközelebbről éltem meg, mert bennültem mellette. Nyilván az ember nagyon aggódik érte, meg izgul miatta. Nekem biztonságot jelentett, hogy ugye bennült mellette, és tudtam, ha bármi van, akkor úgyis ott van. Kunszentmártonon volt, igazából ez egy elég csiki-csukis pálya. Az, hogy hanyadik lettem, azt nem tudom, de szerintem ugye az utolsó körül. Egy napon több verseny van, akkor 3 verseny volt. És akkor szerintem a legelsőn ott majdnem borultunk. 2 keréken állt a kocsi, de átborulni nem borultunk át. Ez pontosan hogy volt, vagy hogy éltétek ti meg? Te, mint belső? Nagyon észre se vettük, vagyis hát észrevettük, ugye gyorsan forognak a történetek. Felszaladt egy homokfalra, tehát még újonc volt, nem úgy tekerte a kormányt, és ennyi, de hála jó Istennek jó korrigálta. De az első igazi borulás, amikor tetőn is volt az autó, az Makón volt 2 éve. És ez hogy történt? Hát igazából a juniorba akkor szerintem egy erősebb mezőny volt,
és hát én ugye nagyon meg akartam fogni, és az egyik kanyarba ráhajtottam a dombra, és túlságosan ráhajtottam, és akkor átborult az autó. A gyerek annyit kérdezett, autó kész lesz, ugye még nekiugrottunk együtt, próbáltuk megcsinálni, hogy bírjon vele menni. Úgy kell csinálni, mint a lovaglás, nem mondják, hogy egyből visszaütni a lóra, tehát nem volt semmi probléma a srácnál se. Nálam volt. Igen. Én a célegyenes végén voltam, és ez a célegyenes előtt történt. Azonnal mentem be a pályára, hogy nézzem, hogy Benni kiszáll az autóból. Hát sokkot kaptam, Benninek az első reakciója az volt, hogy úristen az autó. Én meg azt néztem, hogy kezelába egybe van. A mentősökhöz, mikor oda mentünk, mert ilyenkor ugye oda kell menni a mentősökhöz, hogy a versenyző rendben van-e. Rám nézett a mentős úriember, és mondta, hogy hát lehet, hogy előbb anyukát kellene megvizsgálni. Mert ott nagyon aggódtam. De én voltam az, aki stresszesebben élte ezt meg. A fiúk tök jól utána elkezdtek szerelni, és Benni is ült vissza. Másnap az autóba, úgyhogy az autót meg megszerelték, ők lazán vették, én voltam. Ki is gyulladt, tehát... Igen. Nem kicsi volt a... Igen, kigyulladt. Kigyulladt, ugye az egyik... Ott a csapatunkból nincs egy segítség, mindig jár velünk. Ha ő neki nincs akkora lélek jelenléte, akkor lehetett volna nagyobb baj is, mert ő kapta ki Bennit az autóból, meg utána a poroltóval. Nyitottad, még annál ugye úgy volt, hogy a rácsot nyitottál, nem teljes ajtót. Eddig hány versenyen vettél részt? Nem tudom. Egy évben, ha mind a 2 kupasorozatot nézzük, akkor szerintem van egy ilyen 18 verseny, maximum 20, szerintem egy ilyen 200 verseny. De mármint, hogy nézni, vagy versenyezni? Versenyzőként. Szerintem egy 100. Összesen eddig hány versenyen vettél egyébként azóta részt? Fú, hát ezt pontosan nem tudom neked megmondani, de ilyen 16-7 szerintem már biztos van. Azért sem megyünk több bajnokságon, hanem csak egyen. Szoktunk menni a Pintér kupán, mert ez is ugye 7 hétvégét vesz igénybe, és az iskola mellett ugye ő ebbe az évbe felvételizett, sokat kellett neki tanulni, nincs rá arra lehetőség, hogy úgymond kicsontozd az egész szezont úgy, hogy soha semmi mással ne foglalkozzál, csak az autózással. Ugye a rajt előtt ott izgulsz, ahogy úgy elkezd növekedni az adrenalin szint, ami után elindultok, ugye ez kiszáll minden belőled. Szóval, hogyha például, ugye amikor meghúzod az övet, ez ugye nyom téged, és a rajt előtt még nagyon az van, hogy hagyj oldjam ki, mert nagyon nyom, de ami után elrajtoltok, már egyáltalán nem fogod érezni, meg nem is fogsz figyelni rá. Az emlékek sincsenek meg, hogy te hogy váltottál, hogy mentél az egyik kanyarba. Szóval, ha például megnézed a videót, én volt olyan, hogy azt tudtam, hogy ott mi történt, meg hogy vettem be a kanyart. Szóval volt olyan, hogy az egész verseny nem volt meg. Amikor kijövök a pályáról, akkor így ne szóljon hozzám senki, hagyjanak lenyugodni, mert akkor nagyon ilyen intenzív vagyok, és ha úgy szólnak hozzám, akkor képes vagyok kicsit ráfölmenni az emberekre. És ez meddig tart az állapot, amíg nem lehet hozzászólni? Hát igazából 1-2 perc. Na tehát akkor eljött a
az eredményhirdetés ideje. Nagyon szépen köszönjük minden versenyzőnek. Nagy kategóriával megyünk tovább. Nagy kategória, második helyre szólítom Török Benit. Gratulálunk! Hát ugye történt egy baleset, kedden kigyulladt az autóm, szombat reggel 1:30 szinte egész nap, mindegyik nap, tehát hogy szerda, csütörtök, péntek, egész nap csináltuk az autót. Szóval ez most így egy nagyon jó élmény volt, hogy összeraktuk és sikerült. Tudom, hogy mondjuk egy erősebb autó van előttem, akkor egyenesben nagyon nem is próbálom megelőzni, hanem inkább az ilyen csiki-csupis részen, meg féktávokon, mert van most 2 új is, akinek úgy lett az autójuk, és még annyira nem érzik szerintem. Vannak féklampák az összesen, és látom, hogy mikor szokták föl, mikor szoktak vele fékezni. És azért az ugye elég feltűnő, hogy nem is gyakrabban, de hogy hamarabb elkezd fékezni, akkor nyerelő. És ezért is van, hogy ugye féktávokon rájuk tudok esni, közel tudok hozzájuk lenni, és akkor ugye nagyobb esély van rá, hogy meg tudom őket előzni. IFI kategóriával megyünk tovább, és az IFI kategóriát nyerte Paronai Levente. Gratulálom! Nagyon szép futatokat láthatunk tőlük is. Ezekre a versenyekre azért készülni kell heteken keresztül, főleg azért, vagy akkor kell jobban, hogyha van műszaki probléma vagy akadály, nem maradjon az utolsó pillanata, azokat ugye elsimogatjuk, megcsináljuk az autót. Hát előtte már egy héttel pakolunk, autót átnézünk. Ha 2 napos a verseny, akkor már úgy van, hogy ugye elmegyünk péntek este. Szombaton reggel ilyen 6-7 között szoktunk itthonról elindulni. A szombati napok egyébként elég lájtosak szoktak lenni, ott jobban van idő arra, hogy úgymond közösségi programokat, beszélgetések, közös főzések, tehát... Hála jó Istennek, nagyon jó a galeri, jön, akkor átbeszéljük a dolgokat, sütünk, főzünk. Általában úgy szokott lenni, hogy mindig előre megbeszéljük a barátainkkal, hogy most mi lesz a menü, vagy mik lesznek azok, amiket fogunk enni, és akkor mindig valaki készül. És akkor ott azért még vannak ilyen estében nyúló beszélgetések, kis kocingatások, ottan el vagyunk. Iszunk egy picikét. Bulizgatunk. Bulizgatunk, tényleg ez mint egy család. Az a vasárnap az ilyen egy pillanat alatt el szokott telni. Aztán vasárnap este ugye megvan az eredményhirdetés, 5-6 óra fele valamikor, akkor közben főpakolunk, hazajövünk, aztán jó elfáradunk, gyerekek jól érzik magukat, Levente boldog, a többi gyerek is boldog. Milyen az autocross közösség, és mit jelent számodra? Családias, nagyon családias. Nagyon ritkán szokott nézeteltérés lenni versenyzők között, illetve a hozzátartozók között. Itt már ismer mindenki mindenkit, tényleg nagyon jól összeszokott a brigád és a bagázs. Nagyon jó közösség van, nagyon összetartó közösség, tehát azt mondom, hogy barátként áll mindenki a másikhoz, még akkor is, hogyha a pályán ugye rivalizációk mennek, vagy versengés, de hogyha bármilyen olyan jellegű műszaki problémája van valakinek, vagy kell valami segítség, akkor egy emberként az a társadalom az megmozdul, és ott vannak, és csinálják. Még ha nem is beszélünk velük, de tudja, hogy én ki vagyok, én tudom, hogy ő ki, ezért mondjuk a gyerekeket mindig el tudjuk engedni. Tehát, hogy ők egész nap, nem tudom, így a pályán vannak valahol, vagy hát a pálya körül, valakinél mindig bandázgatnak, mennek jobbra-balra, és tudjuk, hogy biztonságban vannak már, hogy most bármi történne, úgy is tudnám, mert tudják, hogy ki az anyja, ki az apja egyik-másik gyerkőcnek,
úgyhogy így figyelünk a másikra is egyrészt, meg a futamoknál, meg ugye mivel többen vagyunk, több kategóriába indulnak, tehát mindig megyünk valakinek szurkolni, éppen akinek a futamja van, állunk oda, és akkor szurkolunk így többen. Úgyhogy tényleg nagyon hangulatos. Ha még lehetne, együtt is mennek bent a pályán, nincs barátság? Ja, ott nem barátkozunk. Ahogy lehet az autó onnantól kezdve. Gyere, szerelünk, ide rohanj, oda rohanj, ezt csinálj, azt csinálj. Igen, és kölcsönösen segít mindenki mindenkinek. Szoktatok ti amúgy erről beszélgetni, hogy akkor ki hogy vezet, kinek hol van még mondjuk fejlődési lehetősége, mondjuk akár ilyen kis piszkálódás szintjén? Ja, hát maximum úgy, hogy fiú és fiú között, tehát hogy a lányokat így nem szoktuk, hogy ne vegyék magukra, de van, hogy így piszkálódunk egymással, de nem gondoljuk komolyan. Erről példát tudsz mondani egyébként? Hát Benővel is ilyen a kapcsolatom. Most ebben az évben legjelentősebben vele harcoltam, vele ment a csata a bajnokságért. Aki hasonló képességi szinten van, igazából azzal lehet nagyon jól csatázni. Ugye hasonló erősségű az autónk is, szóval hogyha így valaki elront valamit, akkor is még ugye nehezebb megelőzni a másikat. Hát amúgy így elég felváltott volt, tehát hogy volt, hogy én előztem meg, vagy volt, hogy ő előzött meg ugye rajtban is van, hogyha az egyikünk kirajtolt, meg se bírtuk fogni a másikat. Előfordul mondjuk az, hogy vezetés közben Levente kritizálja a vezetéseteket? Ja, hát nekem néha szoktam mondani, hogy hát én megelőztem volna. Hát ha például nem vagyok túl bevállalós, akkor szokott szólni. Igen. Meg hát van olyan fölajánlása többször, hogy hát hazavezető, nagyon szívesen. Van már egyébként azzal kapcsolatban terv, hogy hogyan fogja megszerezni a jogosítványt? Hát most ugye a kis motorra hajt, 2 hete szerezte meg a Kreszt, igen, az 100%-os lett neki, és 28-án lesz a rutinvizsgája. Hát gondolom a jogsit meg, amint betölti a korhatárt, már rögtön lehet rá jelentkezni, tehát hogy ez a... Biztos, hogy fog szerintem, mert... Igen. Aztán meglátjuk, hogy ez az autóversenyzés előny vagy hátrány lesz a... Hát most segédmotorra már a tanfolyamon részt vesz, tehát az e-learningen már a elméletet tanulja. Az a terv, hogy ezen a nyáron segédmotorra levizsgázik. Én leszeretnék vizsgázni nagy motorról, hogy nyomon kövessem majd az első száncsapásait, mert nem szeretném, hogyha darabokba jönne az a gyerek. És akkor utána, ahogy a 17 évet betölti, 17. évet, akkor biztos, hogy azonnal jelentkezni fog B-kategóriára, tehát azt már eltökélt szándéka. A többi olyan szülő, akinek a gyerekei nem vesznek részt ugye ebben a sportágban, vagy úgymond nem érezhetik át ezt az egészet, hogy velük mik a tapasztalataitok? A kedvenc kérdésem a... Nem félted a gyereket? De féltem, nagyon féltem, de hát igazából ezt szereti csinálni. Nálunk jobban senki nem félti. Tehát az biztos, és senki nem jobban nem izgul érte, mint mi a pályaszélén. A sportágnak a jövőjével kapcsolatban neked mik a kilátásaid? Kicsit szomorú a helyzet. Mindig úgy fogunk hozzá az évnek, hogy majd idén megmutatjuk, hogy mennyien vagyunk, és egyre lejjebb csúszik a nevezői létszám, illetve a nézői létszám. Anyagi helyzete az embereknek nem engedheti meg, hogy ilyenekbe is belefogjanak és belevágjanak. A továbbiakban mik a terveid a sportágban? Igazából most ugye a nagy kategóriában van, meg egyszer majd az lesz, hogy megnyerjem a nagy kategória bajnokságát, meg nyilván, hogyha adódna lehetőség, akkor én nagyon szívesen mennék akár nemzetközi helyekre is. Egyébként a rally. Rally a cél. Ezt még amúgy én sem tudom, hogy lehet oda bekerülni, de szerintem ott is így hasonlóan, hogy csak nevezni kell, meg ugye meg kell, hogy feleljen a szabálynak az autót. Minden rajta múlik, és nem is szeretném befolyásolni egyáltalán. Tehát én mondtam neki, hogy ha ő ezt szeretné folytatni, vagy esetleg tovább lépni rally cross felé,
akkor én arra is nyitott vagyok, tehát kereteimben belül fogom támogatni, és ugyanúgy elmegyek vele, meg ott leszek vele, ameddig csak tudok. Most is, hogyha kérdezed, hogy mi az elképzelése, akkor mindenképpen az autót belekomponálja. Tehát az, hogy most nyilván nem azt mondom, hogy hivatásos autóversenyző lesz, de hogy valami köze lesz az autóhoz a jövőjének, abban teljesen biztos vagyok. Hát úgy néz ki, hogy megvan az államiskolája, amit szeretett volna. Ugye autószerelő szak, vagy hát most ugye gépjármű mechatrotechnikusnak hívják hivatalosan, hogy oda szeretne menni, és ott majd az autószerelő részt szeretné majd megtanulni.